Faszulj a gyerek! Itt csinálja anya a munkát. Jó, csinálta a kaját. Nézzük, itt az ita, nézzétek, itt az ita. Itt a cigi. Látjátok? Itt meg ez a buzi megint. Ez a hihetetlen. Nem csináltam semmit! Ordít, mint egy fába szorult féreg. Na, megint nem fogom. Ordít, mint egy fába szorult féreg. Na ez a munka. Meg összeesik. Hú, szép volt. Rogy meg! Ki? Most nem többet nem leszek be. Hú, de szép voltál. Voltál nagyapáim. Az utolsójáig vezem ezt. Az utolsó magáig leveszi. Hú! Ezzel az leveszem az egész lakást, és megmutatom a YouTube channelbe. Itt szép LGT. Nem rakod fel a YouTube-ra, akkor az enyémre is felviszél. De csak az én YouTube-omra rakom fel. Az én videó felvevőmmel. Majd belerakom. És majd meghal. Ez az. Jött a kaja. Megjött a kaja. Itt a kaja. Nem baj, hogy hülyének fognak nézni. Azt elvitetnek a Dili házba. Sok Dili közzé. Azt te is megbolondulsz még jobban. Hallottad? Mentés. Mit mentettél el? Ó, de jó.